A műsorszámot az ECDH támogatta. Kis Ádám vagyok, az LK Autónak az ügyvezetője, és mellettem Bencsik Balázs, az LK Autó műszaki vezetője. Amerikai veterán autók importjával foglalkozunk, restaurálásával, szervizelésével és esetenként átépítésével. Egyszer egy emlékezetes Zamárdiban tartott autós találkozón véletlenül egymás mellett sátoroztunk. Ők pont akkor hoztak egy gyönyörű 68-as Impalát, én a 81-es Transemmel voltam lenn, és hát nekem szerelem volt első látásra a fekete Impala, elkezdtünk beszélgetni, és hát gyakorlatilag ebből jött valahol az együttműködés. Hát az egész sztori az néhány évvel korábban, 2006 tavaszán indult. A családom egy része akkor még kint élt az Egyesült Államokban. Én akkor mentem ki az államokba először, és teljesen elbűvöltek az ott látott autók, és azon belül is inkább a veterán autók. Az akkori sógoromnak volt némi köze a veterán autózáshoz, és elvitt egy olyan kereskedésbe, ahol a bemutatóterem tele volt tömve veterán autókkal, és ott a színek, a hangok, a szagok, azok teljesen megfogtak. Ott elhatároztam, hogy én ezekkel akarok foglalkozni. Milyen kis kezdőként hoztunk néhány autót Magyarországra, azokat elkezdtük árulni, és szépen lassan így az idő során beletanultunk, megtanultuk, hogy miből is állnak ezek a veterán autók, illetve akkor már Balázsral találkoztunk, és ő, mint műszaki szakember, nagy segítségünkre volt. Ugye akkor én már több autót építettem, szerintem már a hot rodom is addigra kész volt, ugye 2007-től 2010-ig építettem, illetve hát már ebben az amerikai autós körforgásban, akkoriban Magyarországon volt, már elég intenzíven bele folytam, és hát ugye akkor panaszkodtak Ádiék, hogy hát igazából tök jó, hogy itt vannak ezek az autók, de hát nem találnak hozzá normális szerelőt, nem úgy haladnak vele, hogy gondolják, és nekem éppen volt akkor egy félbehagyott fotóműterem projektem, amit kimondottan autófotózásra hoztunk létre, és az üresen állt, úgyhogy felvettünk egy ismerős srácot szerelőnek, hogy eleinte csak a saját autóinkat csinálja meg fejezze be, és hát ezek olyan jól sikerültek, hogy utána szépen lassan kaptunk egyéb megrendeléseket is, hogy akár projektállapotú autókat is szervizeljünk, meg akár olyanokat is, amiket nem is mi hoztunk be az országba. Tulajdonképpen az egyik kedvenc autónk lett ez a 72-es Challenger, aminek már önmagában is kalandos a története, mert nem akartunk mi 72-es Challengert vásárolni, egy barátunk viszont akart. Elkezdtük neki átalakítani, felújítani az autót az ő elképzelései szerint. Elfogyott a lendülete, megbeszéltük, hogy mi látunk fantáziát ebben az autóban, és átvesszük tőle. Így onnantól kezdve a mi saját projektünk lett, bele is szerettünk az autóba természetesen, és nagy reményekkel fejeztük be az autót azzal a céllal, hogy majd értékesíteni fogjuk, de nem Európában, nem Magyarországon, hanem az Egyesült Államokban. Voltak vele gondok, tehát mindig, mikor egy régi autóba próbál az ember belepasszírozni egy újabb technikát, akkor azért lépnek fel komplikációk.
Az eredeti fúzépítésben egy akkori modern motor volt, ugye akkor talán a Challenger vagy a Charger volt újdonsága a Dodge-nál, és annak a komplet műszaki tartalmát rakták át a Fuss Challenger, a motorostól, fékestől, mindenestől. Mi azért egy kicsit jobban ragaszkodtunk a régi műszaki tartalomhoz, úgyhogy az eredeti 440-es Magnum motort tuningoltuk föl, kint Amerikába kapható alkatrészekkel, konkrétan egy Edelbrock top-end kittet kapott az autó, ami annyit jelent, hogy a motorblokknak a vas része maradt meg, és fölfele modern alumínium holmikra cseréltük, ami a hengerfejet tartalmazza, szívósort, karburátort, vezérműtengelyt, tehát mindenben modernizáltuk a motort. A váltóhoz is egy kicsit hozzápiszkáltunk, maradt a régi váltó, de kapott egy versenyekre kialakított konvertert. És hát véletlenül, nem is tudom, mikor voltunk kint, de elmentünk meglátogatni Kaliforniába, a Huntington Beach-en Fuss műhelyét, úgyhogy onnan sikerült beszereznünk az eredeti felniket, brandszámtáblatartót, egyéb ilyen kiegészítőket, ami volt az autón. Igen, ez még 2015-ben volt, és akkor azért ellestünk még néhány trükköt, hogy az autó futóművét hogy lehet jobbá tenni. Az autónak a fékrendszerét átépítettük, a belterét átépítettük, és ami nagyon fontos, hogy nem hagytuk annyiban a karosszériát, azon is rengeteg átalakítást végeztünk el. Ez a 440-es Magnum motor, ugye ez a Chryslernek az egyik csúcsmotorja volt, tehát a Hemi alatt ez volt a legerősebb motor. És nagyon szeretik tuningolni, nagyon jó hengerszöge van, nagyon jó hangja van, tehát a mopár fanatikusok ezért teljesen oda vannak ezért a motorért. Egyébként nekünk a mai napig a legjobb hangú autónk. Hát ez teljesítményre, ez a saját korában sem volt szerény, mert 375 lóerőt tudott, de ezekkel a modern alumínium hengerfejekkel most valahol ilyen 530 és 540 lóerő között mozog. És erre még rásegít egy kicsit az a konverter, amit az előbb említettem, hogy ez nekünk is újdonság volt, mikor elkezdtünk Amerikából behozni kint épített autókat, hogy nem csak az a motor tuningolják, ugye jellemzően automata, váltós, minden, hanem van a konverternek egy úgynevezett stall értéke. Ez azt jelenti, hogy milyen fordulatszámnál zár össze teljesen. Tehát ez egy normál utcai autóban, amivel a boltba járunk, ez ilyen 900 és 1002 között összezár, mint hogyha fölengednénk a kuplungot. Most ezeknél a tuningolt konvertereknél, ami ebben az autóban is van, megemelik ezt a stall értéket, az olyan, hogyha egy csúsztatott kuplunggal indulnál el, és jelen esetben egy elég extrém kivitel van benne, tehát egy 3500-as fordulaton zár össze teljesen a konverter. Tehát addig hagyja csúszni egy kicsit. Ez a gyakorlatban ez úgy néz ki, hogy rálépsz a gázra, fölugrik a fordulat 5-6 ezerre, és azonnal meg nem mozdul, tehát teljesen a teljesítmény csúcsán jár a motor, és maga a váltó húzza előre az egészet, tehát így olyan hihetetlen nyomaték és teljesítmény érzet jön ki a váltó miatt is, hogy gyakorlatilag az ember elhagyja a haját. És ugye meg kellett állnunk az autóval, éppen ezért egy Wilwood 6 duattyús fékrendszert tettünk előre, hátul is tárcsafékes lett az autó, és egy Hotchkiss komplett futóműrendszert építettünk az autó alá, ami hasonló futóműrendszer, mint az autó gyári futóműve volt, viszont sokkal modernebb és sokkal lágyabb autózást eredményez neki. És nem mellesleg sokkal lejjebb van az autó. És sokkal jobban lejjebb tudtuk ültetni, igen. Gyakorlatilag bármilyen kis gázpöccintésre hajlamos keresztbe fordulni az úton, és csak azt veszed észre, hogy a menetiránnyal fordítva mész. Legutóbb is
Hát ez talán egy éve volt, forgattunk egy videóklipet egy ismert magyar előadónak, és a forgalomba kellett, az volt a kérés, hogy bankrablós sztori volt, és hogy kicsit csapjunk oda az autónak. 2 felvezető autó elő, 2 hátul, és sikerült úgy visszapördülni a forgalomba a Könyves Kálmán körút kellős közepén, hogy gyakorlatilag azt se tudtuk, hogy merre állunk arccal előre. Most már gyakorlatilag egy AMG Mercibe is 7-800 lóerők vannak, vagy egy Brabusba, vagy olvasod az autós újságokat, és bődületes számok vannak. Na most ez nem úgy néz ki, mint a 700 lóerős Brabus Merci, tehát hogyha itt valami rosszat csinálsz, az rögtön büntet. Ugye az volt a tervünk, hogy az Egyesült Államokban fogjuk eladni ezt az autót, ezért ki is szállítottuk, mikor elkészült. Ott felkértük az egyik legnagyobb veterán autókereskedő céget, hogy képviselje a mi autónkat. Volt is az autóra érdeklődés, tetszett az amerikaiaknak, egy dolgot kivéve, a fúzféle fényezést. Ezt a bicolor fényezést valahogy nem szívlelték a kintiek, és emiatt végül nem adtuk el az autót, bár azért a kinti élete is kalandos volt. Ja, mert ez az említett kereskedő 1 évig árult kint Floridában, az egyik bemutató termében. Egy év után kaptunk egy e-mailt, hogy sajnos állóhelyébe elromlott a váltó, és hogy ők meg tudják javítani $1500. És egy kicsit így összedugtuk a fejünket Ádival, hogy hát nyilván mitől romlott volna el a vadonatúj váltó, amivel még nem mentünk 50 km-t se előtte állóhelyébe, úgyhogy ezt az $1500 arra költöttük, hogy felültem a repülőre, kimentem, elhoztam a bemutatóteremből, és kiderült, hogy csak ez a speciális váltó kulisszával ellátott váltókart nem tudták normálisan kezelni, egyébként tökéletesen működött az autó, de hogyha már ott voltam kint, akkor leszervizeltem az autót még egyszer, hogy tökéletesen működjön, mert gyakorlatilag innen úgy vittük el Magyarországra, hogy be se volt járatva. Talán 100 kilométert mehettünk vele itt összesen. Úgyhogy, de tökéletesen indult kint az autó, és hát közel 2000 kilométert belehajtottam 2 hét alatt Floridába. Lementünk vele Key Westre, és gyakorlatilag a végcél az volt, hogy átvittük egy másik floridai kereskedésbe, ahol még 1 évig árulták. És ott is ugyanezek a visszajelzések voltak, hogy az amerikaiak megunták a bicolor fényezést, ezzel valamit kezdenünk kellene. Megint összedugtuk a fejünket, és hát arra jutottunk, hogy egyrészt régen láttuk az autót, hiányzott is egy kicsit, hát hozzuk haza újra. Úgyhogy visszaszállítottuk Magyarországra, és az első dolgunk az volt, hogy eltüntettük róla ezt a narancssárga csíkozást, fekete lett az autó. Rátettünk egy bőrtetőt, viniltetőt, néhány kiegészítőt szereltünk még az autóra, és elnyerte a mostani fényét, pompáját. Az autóval továbbra is az a célunk, hogy szeretnénk eladni, várjuk a megfelelő gondos gazdáját, vevőjét, addig is viszont élvezzük az autót. Szerencsére az elmúlt 15 évben nem csak egy nagy ügyfélkör, de egy hatalmas baráti kör is kialakult körülöttünk, hozzánk hasonló autóőrültekkel, akiket nyugodtan nevezhetünk most már így a barátainknak. Rendszeresen járunk veteránautós versenyekre, találkozókra, és hát egyébként is sokat összejárunk. És hát valahogy így itt az autógyűjtésnél az ember sose tud megállni, tehát így nem is tudom, csak így magamat összeszámolom, nekem is van 4 vagy 5 ilyen régi autóm, Ádi nem tudom, hogy hol tart. De így a barátaink szintén van, aki több autóval rendelkezik, viszont hellyel meg azért nehézkesen, és sok mindenkinek gond a veterán autók szakszerű tárolása, akár télen, akár nyáron. És hát összeálltunk egy
egy kisebb csapattá, és sikerült beszereznünk egy nagyon kultikus helyet, egy régi hajógyári csarnokot, ahol régebben uszályokat gyártott a Mahart, pont itt vagyunk most. És hát a csarnok felújítás elején állunk. Itt a csarnokon belül fogunk foglalkozni veterán autótárolással. Egyfajta múzeumi jellegű működést tervezünk, mert ezek az autók látogathatóak lennének a publikum számára. Ha már feltöltjük ezt az óriás csarnokot veterán autókkal, akkor a hely adottságait kihasználva rendezvényeket is fogunk itt szervezni, tartani. Tervezünk egy kis éttermet, ide át fogjuk költöztetni a műhelyünket. A műhelyünk mellett lesz még grill bemutatóterem, grill főzősuli, egy hatalmas telek tartozik ehhez a csarnokhoz, közvetlenül a Duna partján, ezért fogunk foglalkozni hajótárolással, lakókocsi kempinggel. Próbáljuk áthozni azt az életérzést, ami az amerikai autós kultúrából adódik, tehát ehhez kapcsolódó rendezvényeket szeretnénk, esetleg, hogyha valaki járt világfelfedező úton, eljöhet hozzánk előadást tartani, vetítéseket szeretnénk. Tehát egy igazi kis közösségi helyet, ami tele van autókkal. ECDH. Mindenünk az autód.